Kukoreli Endre vagyok, és író, és nagyon örülök, hogy meghívtak Nyíregyházára, az ifjúsági házba beszélgetni, meg felolvasni. Én boldogan megyek tényleg mindenhova, ahol hívnak, és mindenkit csak biztatok arra, hogy hívjanak meg írókat, és ismerkedjenek meg velük, bögdössék meg őket, gyáncsolják el őket, kérdezzenek bármi butaságot vagy okosságot tőlük, egyetlen barátkozzanak össze velük. Azt gondolom, hogy az irodalomnak sokkal fontosabb szerepe van az emberi életben, még akkor is, hogyha sokan ezt nem tudják, mint különségesen gondoljuk, hiszen arról van szó, hogy itt a lelki ügyekről beszél az irodalom, és egyszerűen segít élni. Tehát egy könyv nem feltétlenül a témájával, hanem hogy ahogy meg van írva, ahogy végig van gondolva, az egész egyszerűen egyfajta ilyen utikalóz az élethez. Úgyhogy ha valaki így olvas, és ennek megfelelően megpróbál például írni is minimum naplót, akkor csak jól jár. Én 1992 óta tanítok kreatív írást, tehát olyan emberekkel foglalkozom, akik maguk is írnak, és mindenki csak rá szoktam beszélni arra, hogy ezt próbáljam, mert minimum az interneten írjon. Oké, blogot is lehet írni, de legjobb a napló, mert a naplóban teljesen őszintén lehet beszélni, és nem kell feltétlenül tárgyszerűen őszintének lenni, de olyan mondatokat kell leírni, vagy meg kell próbálni olyan mondatokat írni, mely mondatok kvázi az ember lelki szerkezetét, a lelki struktúráját prezentálják. Tulajdonképpen az írás az ebből a szempontból rendkívül fontos dolog, és egyszerűen az írás az összeállítja, kvázi struktúrája az embert, egész egyszerűen más ember lesz az, aki kiírja magából a problémáit, az örömeit, és visszaolvassa, és egész egyszerűen ebben a dologban, magában a szövegben megpillanthatja magát. Tehát a szöveg, mint tükör szerepe, vagy tükör funkciója van a szövegnek, és egész egyszerűen az van, hogy az ember, hogyha olyan szövegeket ír, melyekben megpillantja magát, magára ismer, akkor nagyon el fog már csodálkozni. Nem csak feltétlenül a szép dolgokon, hanem a csúcsán, és a brutalitáson, és minden emberben benne van. És hogyha őszinte a szöveg, akkor ez ki is jön belőle.